Jó estét! Na, jönnek, üljenek le. Hát ő nem akart jönni. Hely, váljék ott várj! Jó, Oda vannak vásárhelyre. komám, jön. Kezdjünk. No, komáménak is akkor kell hozzá. Adj egy kicsit nekem, és akkor kicsit szalmát valami. Ilyen vékont adjak, vagy Hát vastagabbat. jó van, adjad ide, hogy... Na, mindéket látom. Mikor mi gyermekek voltunk, mi is fontuk, kötöttük, és bepótolt a ház Be a konyhára, szükségletére. és az volt a helyzet, hogy a gyerekkorunkban nem volt pénz. Nem, kevés. Kötötték a kalapot, és amikor annyi összegyűlt abból a 6-7 lejből, 6-7 lej volt, egy végig kalap, amelyiknek azt mondjuk 40 méter. Az 6-7 lej volt. Abból, amikor annyi összegyűlt, akkor vettek egy szandás, akkor már a gyerek ki tudott menni. A férfiak tárolták, pucolgatták, de a pucolás is úgy ment, hogy amikor 5-6 így közelebbi szomszédok minden este gyűltek össze, mondjuk ide nálunk, úgy mondtuk lampához, mert akkor még nem volt villany sem. Lampához mentek, vonták a kalapot, így kötötték a kalapot. Az egy gyerek, Leánka, az asszonyok mind kötötték a kalapot. Mindenki. Mindenki. Hát az idén nem sikerült. Az idén bajos a szalma világ. Hát Markot se kaptam. Na, az idén megölt a gyász, a szalma. Ki van menve minden divatba. Komárné, mindjárt nincs kikösse. Itt Erzsi, Erikos, ezek még kötik, de Remények Most Diósfalában elássák. Csokoládés világban. azt mondta nyugodjék ide mama, hogy ennek a csokoládés bandának egy esztendőt adnék, milyen szép művel letöltöttük. Azt mondta. Onnan tanultam meg, hogy Leánka voltam, jártam iskolába, itt nem volt több iskola, csak 4 elemi, és 2 voltunk testvérek, 3 voltunk, de a harmadik később lett, és egy éve nagyobb volt a testvérem, és őt iskoláztatták, fölkerült Etédre, én maradtam otthon, és inkább voltam olyan fiúsabb, hogy szerettem, tartott édesapám Tinókocs, Bornyus, Csitkocs, örökké kefélgettem, ha már iskolában nem mentem, és egyszer mondja édesanyám, hogy állj, te Leánka, és tanul meg, hogy varram, mert varta ő kézzel a kalapot. És odaálltam, és amikor a másodiknak nekifogtam, egészen meg is csináltam. Előbb a csurdófejű búzának volt a legjobb a szalmája. Mikor olyan jó zsengésült, hogy sárga volt, akkor már lehetett aratni, és így mind szálanként 4-5 szálat is lehetett összefogni, még fehér volt. Mert volt benne olyan is, amíg piros, meg zöld, nem érett egyszerre. Akkor azt ott kiszedtük ki, úgy mondták neki egy marék. Az egy ilyen marék volt, akkor megszárasztottuk, és akkor már jöttek az őszi napok, mert sokan foglalkoztak, csak a nép ki van halva, és így kellett sorlóval aratni, és akkor ki kellett szedni, a fejét levágtuk, és akkor kikecskéltük úgy az alsó fel a sarkára, hogy száradjon meg egy kicsit, hogy nem meleg dogosodjon össze. És akkor már ősszel napmelege volt, hát az asszonyok és a leányocskák is mentek az úton, és a karjukba akasztva így, a fonat, a szalma a hónyunk alatt, és kötöttük. Másképpen volt az én, másképpen. Most már baj van. Most már bajok vannak. Hát, úgy akkor a kumánék egymáshoz télen mentek el. Még nappal is. Nappal. Még nappal. Nálunk jött a Kardadényes keresztapámnak a feleséges, na aztán hívott vissza, hogy menjünk vissza, és édesanyám vitt ingemet is. Hát nem úgy volt, mint most, hogy hát mit iszol, bort vagy pálinkát, vesszük elé a jó ételeket. Akkor délre csika káboszta volt, főtt pityókkal. Hagymos kábosztali, volt, hát most már hol vagyunk? Mégis mindenki beteg. Azért vagyunk betegek. Én vagyok a legöregebb a faluban, aki még tudja. Mind kérdezik, hogy hát nincsen, aki maradjon, aki hát ha nem állnak oda, az nem tudom megtanítani, mert én is úgy, a mesterség olyan tetszik tudni, hogy azt el kell lopni, és ki kell tapasztalni, és jól kell jönni. És akinek nincs türelme, hát lehajítsa. Mert volt olyan is itt, hogy fiatalok is összeálltak,
és vittek szalmát, hogy látták, hogy én ugye keresek vele, és jól kijövök, de hát az nem mindegy, mikor valaki benne született, kézzel, gépen, minden téren, és akármit, csak meg kell magyarázzák, hogy miről van a szó, és megcsinálja az ember. Hogy legyenek megelégedve vele, de nem mindenki, mert a szalmákat megvették, és a kutyák beléhevertek, és kihajtották, és nem tudtak kivenni lehetse belőle, úgyhogy ilyesmi is történt meg. Akinek nincs hajlama réja, vagy nem benne született, a mai fiatal nem ül se gép mellé, inkább elmennek egy gyárba, vagy aki tanult, az a fővel dolgozik, de én szerettem, s ennyi időt megértem, ezelőtt, mikor meg volt halva valaki harangozta, és mondom, anyja, kinek harangozva? És de fiam, mert én volt. Hát mondom, anyja, hány esztendős volt? Azt mondja, de jólán, mert ért eleget, mert 70 éves volt. Na hát én most a 79-ben járok, akkor már én is vehetek akárhol. Az egyik ember a tehenjeit elengedte a temető közé legelni. És a másik ember hozta a szekérfát, lopott fát hozott, és ahogy a lovakot hajtotta, volt egy olyan sír, amelyik úgy be volt erősen esve. A kerék oda béhúttyant, nem tudták a lovat kivenni. És az ember kezdett a kezét összefogta, és azt mondta, halottak, gyertek ki már, segítjetek, hogy tudjak innen elmenni. A másik ember a sírkő mögé be volt búgva. Azt kiáltotta, hogy hányan menjünk. Nem miért megjelent odafut Úgy megjelent, tápolnál. hogy fátoghatta a lovakhoz minden. Nem beszélj ember. Az a futó, és kérde a feleségét, mi a baj, aztán mi van velem, megmondják erősen. Jaj, azt mondja, a halottak feltámadt. Ki a házban? Azt mondja, te vagy bolondul, nem vagyok, azt mondja meg. A szakér belérekedt, azt mondja, egy olyan sírba, amelyik úgy be volt esve, azt mondja, elég kértem az Istent is, azt mondja, már segítjen meg, és hívtam a halottakat, hogy gyertek, segítjetek. Azt kiáltotta egy, hogy hány. A lámpát kell egy gyújtsadas, két szomszéd ember ment vele, aztán az ember ott volt tényleg a sírkő meget, mert a tehenyen jött meg. Őrizd a tehenjét. De azt nem mondtad, hogy mikor az ember hazajött a gazda, hogy kérte a feleségtől a tiszta gagyát. Ha nem volt csoda, Most vettél, azt mondta, hogy tiszta gagyát. Hát most fiam. húztál, Ne azt törődj, mondtad, azt mondja, hozod a gagyát. leghamarabb. Ott hagytam félbe, hogy learassuk, és kiszedjük, és akkor úgy mondták neki, hogy egy marok szalma így. A feje levágódott különt, még a többiből is levágtunk, és akkor így meg, mint a kendét régebb, hogy már régebbiek tudják maguk, nem, mert abba se születtek. Így két borítsuk, és itt megkötődik a dereka, hogy ne olyan szélje, és amikor megszárad, csak akkor lehet, hogy a tokja jöjjön le róla. Ez úgy megy, hogy a szalmaszálat megfogjuk. Tessék látni, itt van egy bog. Ezt levágjuk, és lehúzzuk a tokját. És akkor itt a másik bogon, ahol elvágjuk, na ez egy bog. És ez itt felül, megint elvágjuk, lehúzzuk ennek is a tokját, ez a szála. Ez a felső, ez a szála. És akkor ez így megy, minden egyes szálon végig kell menni. Na, így ez a szalmapucolás, így kell megpucolni. És aztán utána akkor jön a válogatás. A 4 felé választódik. És akkor, amikor megfonja a fonatot, azért kell külön választani, hogy 4 fajta kalapot von belőle. Vastagabbat, szélesebbet, keskenyebbet, és még keskenyebbet. A vastagban kötöttünk 7-est is, és kötöttük a recét belőle, a 4 szálot. És akkor a közepes, vastag közepesből lehetett a lyukatost, mert ennek örökké a karó kell menjen elő. Nem szabad egyszer-vissza hajtani, hanem csak úgy szabad, hogy itt ez a karót, és ezt a karót nem szabad elmozdítani, 6 szálból menjen, és akkor megtanultuk. Ezt kötögettük, hogy legyen a dísznek. És a recét, és akkor a koszorút, a 7-est, ez a 11 szálú. Hát akkor a boltokban nem Petro, Show,
fűtőfestő. Petro, Ezért- mentünk Bözödre. Jaj, Ilyesmiket lehetett. hát most mi, akinek pénze van, úgy él, mi hal a vízbe. Most- Mehet akár. Most kománi, ezelőtt hogy ügyeltünk a ruhára, az ünneplő ruhára, hogy azt meg nem mostuk. Úgy kellett ügyelni, hogy nem most ki. Most fölveszik, hopp, be a gépbe. Meg van mosva. Hát ezelőtt nem volt, szapulta. Hát igen. Szapultunk, hát én otthon voltam, még szapultunk. Akkor Igen, Géza, hogy szép. elvett az Antal utcába kerültem, ott is szapultunk. Édesanyám, ott Na, a igen. kerten jártatok be, ott közösen. Hát most már teszik be az automatába, az félig meg van száradva, Nem és bánom. terítik is akkor. De Akkor jó volt az is. asszonyoknak sok dolguk, Hát most fontos. mit A mezőre is kell. Szőni kellett. Berakja az Igen. automatába, Se volt, és nem tudja az végezni automat. tovább a dolgát. Így szoktuk lemongorolni, hogy puhuljon meg a kalap. Meg szoktuk füstölni és kénezni azért, mert fehérebb a kalap, szebb lesz, meg is szoktuk enyvezni, mert keményebb lesz a kalap. És utána leszokták préselni. És úgy lesz nagyon szép szalmakalap belőle. Na, a mangorolás után én fogom folytatni, hogy lesz kész egy kalap. Na, így kell megkezdeni, és folytatódik. Ha nincsen defekt a gépnek, akkor menjen hamar. Így van. Egyszer meg kell varni a tetejét, akkor úgy szemre meg lehet, már tudom előre, hogy mennyi a magassága, akkor abba a formába fogják tenni, ahányat számú lesz, mivel hogy nincs itt most forma. Ez 5 centi kell legyen, így 7 az ujjam, akkor pont az 5 meg is van. Így a befejezése neki. Még végig menjek rajta azért, hogy adja a formáját meg, ha egy kicsit így lejjebb áll a karima. Minden nem szabad, hogy fölálljam, vagy valami le is kell, hogy hajoljak. Na hát igazából a szalmakalap készítésének azon folyamatánál tartunk, hogy amikor a kalapfonat ugye kifonódott, az majd kalappá varródott, de a varrás előtt láttuk a mángorlás technikát, amikor a fonatot megpuhítják, és akkor a megvart kalap már viselhető, kalapformája van, de még nem végtermék, még nem eladható. Ahhoz van szükség, amint látható ez a kalapprésre, ahol különböző matricákat láthatunk, minden kalaptípusnak megvan a megfelelő matricája. Azt a kalapmatricát beteszik ebbe a megfelelő présgépbe, ami egy német tudomány volt, németek gyártották ezt valamikor Magdeburgba, és a szalmakalap meg a posztókalapnak ez volt a formázás technikája. A formát betették, amit magas hőfokra forrósítottak, és a forró formába figyeljük, hogy a durva kalap, amit itt látunk, ez a varrott kalap, és ez már a megpréselt kalap, tehát jelentős különbség van a kettő között. Látjuk, milyen szép formát kapott. Most még egy lépés van hátra, a szalmakalapnak a díszítése majd, amit majd ráhelyeznek. Így szoktam megcsinálni a maslit, amit ide rakok. Bartkész felől szoktam rakni a masliát. Ide helyezem így, veszem a tűt, 3 helyt leöltöm, evel is szoktuk, koszorúval is, recével is szoktunk díszíteni, belőle szoktuk így szúrni, hogy ne bomoljon ki, levágjuk, és akkor így körbe szoktuk húzni. Nem szorosan, mert akkor összehúzzuk a kalapot, lazán szoktuk, így, és akkor itt el szoktuk vágni slégent. Így. És akkor itt is leszoktuk 2 helyt ölteni. Na, ennyi a díszítése a kalapnak, így van készen. Na, be lehet jönni,
Az első szobába jövök, picikét a szalma világáról, kalapok érdekességeiről fogunk mesélni. Hát igazából egy nagyon régi hagyományt próbáltunk megőrizni ebbe a 100 éves Macskajáró Lukas parasztházba, ami érdekessége az épületnek. Egy 250 éves régi múlt jelen meg egy 100-110 éves régi parasztházba, és itt az első szobában pont ezzel találkozunk, hogy hányféle fonat létezett Körispatak életébe, az itt élő családok milyen különböző típusú fonatokat fontak. Ez csak kézi munka, település 70%-a alapanyagkészítéssel foglalkozott. Ők a kifont fonatokat majd eladták a kalapgyártó családoknak, akik varrógép segítségével, forma segítségével, prézs segítségével végtermékké formálták kalapokká, és akkor az ország különböző piacain próbálták eladni. Ma már ez úgy feledésbe kezd múlni, mert a modern világ egyre inkább letette a régi hagyományos fejfedőköt, és egy modernebb fejfedővel helyettesítette. Ami nem rossz, az is nagyon jó, mert árnyékot tart, hasznos. De ha mérlegre teszünk ma 2 kalapot, egy régi hagyományos székely viseletű kalapot, vagy Erdély bármely tájegységéről, Kalotaszegről vagy Mezőségről jött kalapot, akkor a mérlegen ez a hagyományos kalap sokkal többet húz, mint egy modern kalap. Mert ez a régi hagyományos kalap 4 fontos dolgot árult el. Tájegység, honnan jövök, nemzetiség, korosztály, tegezhető vagy magázandó, és a 4., hogy mennyi birtoka van. De egy modern fejfedő ezt mind nem mondja el. Arra csak egy dolog van ráírva, hogy hol készült a kalap, vagy miből. Viszont a régi, hagyományos kalap 4-5 dolgot mondott el. Ezért láttuk fontosnak, hogy ezzel motiváljuk a szalmafonóinkat, kalapkészítőinket, hogy egy olyan régi érték van múlt a kezükbe, ami több mint 250 éve lassan, és ez kár hagyni kihaljon. Ez már csak egy szalmakalap volt. De ha látjuk, ennyi sok szimbóluma volt, holnap megnézzük a székelyruhavarró nénit, ő ugyanennyi mindent fog elmondani a székelyruháról. Vagy elmegyünk egy székelykapu faragó bácsihoz, ő ugyanennyi mindent elmond a székelykapujáról. És itt a fontos, hogy az értékeinket megőrizzük-e, vagy hagyjuk, hogy kihaljon. Az én tatám bőrszavakkal búcsúzott pár évvel ezelőtt, 94 éves volt, lassan, 93-at töltött, és azt mondta, hogy tudom, hogy nem sokára megpihenek. Alszok majd egy nagyot a temetőbe. De várom azt a napot, amikor az Úr Jézus ismét visszajön, és valóra válik a húsvét üzenete a mi életünkbe is. És lesz viszontlátás. De addig azért vagyok boldog, mondta a kalapos nagytatám, hogy nem viszem magammal a mesterséget a koporsóba, hanem a mesterséget itt hagytam nektek. És örömmel nézett a gyerekeire, unokáira, dédunokáira, hogy valóban a mesterség itt maradt. Ez egy jó érzés volt. Na, ha ma minden széke így fog búcsúzni az öregedés napján, hogy itt kell hagyni egy átmeneti időre mindent, akkor Székelyföld ez a titka, fennmaradunk vagy nem maradunk, értékeink megőrződnek vagy eltemetjük. Kalaposmester kihal, vele a mesterség, vagy pedig kalaposmester kihal, de a mesterség él tovább.